Sziasztok, én Abba, és elfelejtem mutatni ezt a kocsit, mert Vapit Karakara névre hallgat. Nézzük is meg a tuningját. Tudja, ez ilyen G-fegyveres járgány. Na hát akkor a szokásos alapok. Akkor lámpa. Neon. Neonban szerintem kéket fog kapni, mert az autó is kék fog maradni. Na viszont library. A library-be ezt kapjam, mert ez a legnormálisabb ezek közül. És másodnak azt mondja, az is kék. Hát nézzük, hogy ugyanaz a kéke. Ez mi volt? Black Steel. Komment csak a rugókat festi. De akkor marad így, ahogy van. Akkor a krúlyom lévőmet tudtok csatlakozni, ha szeretnétek. Váltó, turbó. Hát fegyverrel pedig minigunt fog kapni a Verda. És ugye nyilván offroados kereket. Így fehéren jó is. Teljesen király. És akkor a gumi füst az a crew szín lesz. Na és akkor már nézzük ezt az autót odakint, hogy mit tud. Na akkor itt is van nekint. És akkor ezt is nézzük meg a sebességét, hogy ha esetleg menekülni kell egy ilyen Verdával, akkor mennyire gyorsan lehet azt megtenni. Hát a sebességét ezt én átlagosnak mondanám. Viszont mindjárt nézzünk egy kanyarodást, hogy az hogy csinálja meg az autó. Mert ugye az sem mindegy azért, hogy tapad-e vagy nem. Na, lehet látni, hogy eléggé tapad. Nem nagyon csúszik meg. Na és akkor még kipróbáljuk a G-fegyvert rajta. Hát ugye ez a szokásos G-fegyver, ugye, mint a legtöbb autón szokott lenni. Na és akkor még megnézzük, hogy hány rakétából is robban fel ez a járgány. Hát, egyből kivégezhető a Verda. Remélem tetszettek ez a videó, hogyha így vannak, akkor csapassatok egy lájkot, úgy iratkozzatok fel, hogy kövessetek a Twitch-en, szeretnétek nézni előadásokat. Legközelebb jövök vissza, sziasztok!